Az általunk gyártott kiselemes fedések, a hullámos cserép és a síkcserepek különböző vízzárósági hajlásszögekkel rendelkeznek. A hullámos termékeink 22 fokos hajlásszögig biztosítják önmagukban a vízzárást, míg a sík termékeink 30 fokos hajlásszögig biztosítják a vízzárásunkat. Manapság a megnövekedett igények miatt egyre alacsonyabb hajlásszögű tetőket szeretnének a megrendelők készítetni. Erre is van megoldásunk a megfelelő alátéthelyezet kiválasztása mellett. Nagyon fontos, hogy a sík termékeknél 20 fokig alkalmazható egy TOP 270 g per négyzetméter párráteresztő tetőfólia, amellyel biztosítani tudjuk a tetőnknek a teljes védelmét egy telideszkázat és szegtömítőszalag alkalmazása mellett. Ha esetlegesen ez alá, 20 fokos hajlásszög alá szeretnénk menni a tetőnkkel, arra is van megoldás, arra egy Medifol Extreme névre hallgató 360 g per négyzetméter súlyú tetőfóliát alkalmazhatunk, amelyet oldószeres vagy meleglevegős hegesztéssel összehegeztünk, ezáltal képezünk egy teljesen vízhatlan alátéthelyi szigetelést, ami tartós védelmet biztosít a tetőszerkezetünknek ezen az extrém alacsony hajlásszögön is.